Sziasztok, üdvözöllek titeket itt az Aidventi naptár harmadik napján. Ma is egy nagyon izgalmas témát hoztam nektek, ez pedig nem más, mint az avatar készítés. Az avatar készítést a HeyGen nevű szoftveren keresztül fogom nektek bemutatni, és el is mondom, hogy mi a legfőbb előnye. Ugye nem kell folyamatosan stúdiókörülmények között újabb és újabb videókat felvennünk abban az esetben, hogyha van egy olyan lehetőségünk, hogy elkészítjük az avatárunkat, akár különböző környezetben veszünk fel avatárokat saját magunk részére, és ezeket az avatárokat mindig mást és mást használunk, hogy ne legyen monoton, hogy mindig ugyanazt az avatárt használjuk fel a kampányvideóinkban, és ezekre hangot ráillesztve gyakorlatilag szövegből videós tartalmat tudunk előállítani, és ez gyakorlatilag néhány kattintásból meg is valósulhat a HeyGen nevű szoftver segítségével. Gyakorlatilag ez a szoftver azt is lehetővé teszi, hogy a mi avatárunk 175 nyelven szólaljon meg, tehát ha nemzetközi piacra dolgozunk, akkor elő tudjuk állítani ugyanazt a tartalmat a partnerünk számára a saját anyanyelvén, ezzel is megtisztelve őt, hogy a saját nyelvén szólunk hozzá, és nem angolul, hogyha éppen nem az angol az anyanyelve. Tehát azt gondolom, hogy rengeteg potenciál van ebben a területben, és érdemes azon is elgondolkozni, hogy azon a területen, amiben a vállalkozásunkat vezetjük, mennyire lehet nemzetközi szinten nyitni, csak azzal, hogyha mondjuk a saját tartalmainkat különböző nyelveken előállítjuk, mert lehet, hogy a nemzetközi piacon egy hatalmas potenciál van abban, amit kínálunk. Úgyhogy vágjunk is bele, mint ahogy a többi videómat is, ezt is azzal szeretném kezdeni, hogy a HeyGen weblapján körbenézünk. Az első és legfontosabb kérdés lehet talán, amit sokszor szoktatok kérdezni tőlem is, az az árazás. Ugye ennek is van ingyenes verziója, az ingyenes verzióban 3 videót lehet havonta készíteni, és ezek a videók maximum 3 percesek lehetnek, 720p felbontásban tudjuk ezeket elkészíteni. Próbálkozni jó lehet egyébként, de azt tudnotok kell, hogy akkor a HeyGen vízjel is rajt marad a videókon, míg hogyha nagyobb csomagokat vásárolunk, akkor azért ott már sokkal nagyobb lehetőségeink vannak. Szerintem ezzel a Creator $24 per hós csomaggal is érdemes lehet elindulni, ott már a vízjelet le tudjuk venni a videóról, 5 perc hosszúságú videót is tudunk készíteni, és havi szinten is bármennyi videó készíthető, és 1080p felbontásban tudjuk ezeket exportálni. Jó, de nyilván ha ennél nagyobb csomagra van szükségünk, akár nem csak a saját avatárunkat szeretnénk elkészíteni, hanem stock avatárokat, amiket már előre elkészítettek nekünk, abból szeretnénk használni, hogy ne a mi avatárunk mondja el a tartalmat, hanem stock avatárok, akkor erre is lehetőség van, és itt már 30 perc hosszúságú videókat is legenerálhatunk az avatárunkkal, tehát akár még egy podcast beszélgetés is elkészülhet az avatárunkkal. Ennek $69 per hó a díja, hogyha éves előfizetést veszünk, akkor 22%-ot spórolhatunk meg. Nyilván van a vállalati verzió, ott az egyedi árazású, de ott még több avatárt tudunk előállítani. Úgyhogy vágjunk is bele, ugyanúgy, mint a korábbi szoftvereknél fel tudunk egyszerűen iratkozni, létre tudjuk hozni a felhasználói fiókunkat, akár Google fiókkal is, ezt mi már meg is tettük, úgyhogy itt a fiókunkkal, a Google fiókunkkal én be is fogok lépni. És akkor meg is mutatom nektek, hogy néz ki a felület. Szerintem egy nagyon jól átlátható felületet hoztak létre egyébként.
a bal oldalt találjuk a különböző részeket, ahol létre tudjuk hozni a videóinkat és az avatárjainkat. Ugye nagyon jól használható ez a szoftver, mivel tud szájra illeszteni videók szinkronizálására is. Ez is képes ugyanúgy, mint az Eleven Labs a hangunkat leklónozni, de nekem az Eleven Labs-nek a precizitása, vagy hogy mondjam, a minősége az azért meggyőzőbb, tehát hogy jobb hangot generál, mint a HeyGen, de meg fogom nektek mutatni, hogy magyarul jelenleg a HeyGen milyen eredményt hoz, hogyha csak szöveges tartalmat adok meg neki. Én azt javaslom, hogy külön, egyenlőre még külön készítsük el az Eleven Labs-be, és utána töltsük fel ide, vagy vegyük fel mikrofonnal a hangunkat, töltsük fel ide, és akkor tényleg egy természetes hanglejtést kapunk, abban az esetben, hogyha ezt így tesszük meg. Jó, akkor meg is mutatnám, hogy avatárt hogy tudunk készíteni. Ugye itt látjátok is, a mi előfizetésünkben 3 különböző személynek az avatárját tudjuk elkészíteni. Nekünk egyébként a team előfizetésünk van, korábban itt 3 avatárt adtak ebbe a díjba, most úgy láttam a táblázatban, hogy most már csak egy avatár van ebben. Ami fontos, hogy ezekhez az avatárokhoz, tehát hogyha nekem személy szerint van egy avatárom, akkor ahhoz viszont különböző kinézeteket társíthatok, tehát hogy különböző helyszíneken készíthetem el ezeket az avatárokat. Itt láthatjátok is, hogy nekem van több, 100 lehet összesen, és én is készítettem különböző hátterekkel, különböző kivágással. Azt is fontos tudnotok, hogy ha zöld háttérrel veszitek fel, akkor nagyon szépen ki tudja ütni a hátteret, és akkor később is bármit berakhattok mögé, bár azért nem annyira precíz, mint a videószerkesztő szoftverek, tehát egy kis homályos körvonalat hagy benne, de minden esetre egy gyors megoldásnak jól lehet, ezért hoztam létre én is ilyen zöld háttereset is. Ami még fontos, hogyha feltöltötök ilyen videókat, akkor azt nagyon egyszerűen át tudjátok majd itt konvertálni állótájolásra, hogyha fekvőt vesztek fel akkor is. Tehát, hogy ezzel nincs gond, hogyha esetleg fekvőbe vettétek fel, és később pedig közösségi médiára optimalizált állótartalmakat szeretnétek létrehozni. Úgyhogy ami fontos lehet számotokra, hogy kell magát ezt az avatár készítést elképzelni. Hozzáadunk egy új kinézetet. Itt ezt 2 módon lehet megtenni. Az első, hogy egy gyors felvételt készítünk a webkameránkkal, és akkor abból létrehozza a videót. A második pedig, hogy feltöltünk neki egy magas felbontású videóanyagot. Ami fontos, hogy ilyen teszt jelleggel ugye javasolja is, hogy lehet ez egy fél perces is, de egyébként, hogyha profi anyagot szeretnénk, akkor minimum 2 percet javasol, hogy 2 percnyi anyagot azt vegyünk fel. Tehát ez fontos lehet. 2-től 5 percig javasolja egyébként, amikor rákattintunk, hogy feltöltenénk, akkor azt mondja, hogy maximum 10 GB-os, maximum 4K felbontású és 2-től 5 percig terjedő videót töltsünk fel neki. Itt ki is tudjátok választani a videót, amiből az avatárotok készül. Ezt megtehetitek úgy, hogy a gépetekről feltöltitek és kiválasztjátok. Én most egy Google Drive linket fogok ide betölteni, ahol a videó található. Megadhatjátok, hogy később a háttere az eltávolítható legyen, én ezt javaslom, hogy tegyetek így, mert akkor megadjátok a lehetőséget, hogy később a hátteret eltávolítsátok, hogy őrizzük meg a 4K felbontást, és ugye már csak annyit kér, hogy erősítsük meg, hogy az arcunk látható, hogy a mondatok között tartunk szüneteket, hogy a kamerába nézünk, hogy
csend van körülöttünk. Ami még fontos, hogy amikor ezeket a felvételeket készítitek, akkor ne legyen benne sok gesztikuláció, mert hogyha a kezünkkel mutogatunk, vagy fordulunk sokat, akkor az meg tudja zavarni majd a videókészítést a későbbiek során, és indokolatlan helyeken is bejönnek olyan kézmozgások, amik nem oda passzolnak. Ugye én azt javaslom, hogy abban az esetben, amikor az avatárt készítitek, akkor a kezetekkel ne gesztikuláljatok, természetesen a fejeteket mozgathatjátok, az arckifejezéseteket azt jól tudja többnyire beazonosítani, de azt nem javaslom, hogy ennél több gesztikuláció legyen ezekben a felvételekben. És hogyha mindent megerősítettünk, akkor feltölthetjük, azt mondjuk neki, hogy rendben van a videónk, és akkor már készíti is az avatárunkat. Az első alkalommal egyébként, amikor elkészítjük az első avatárunkat, akkor kér egy hozzájárulást is, amit fel kell olvasni gyakorlatilag egy angol szöveget, hogy igen, én Vonnák Péter hozzájárulok ahhoz, hogy a képmásomat felhasználja a Heygen arra, hogy avatárt készítsen rólam. Ugye ez fontos, mert hogyha illetéktelenek használnák fel a mi videóanyagainkat, akkor ezt a hozzájárulást nyilván illetéktelenként nem tudnák megadni, mivel ez a kameránkkal, akár webkamerával, akár a mobilunknak a kamerájával rögzített felvétel, tehát jelen kell lennie annak a személynek, aki tényleg ezt az avatárt készíti. Jó, úgyhogy itt látjátok is, hogy elkezdte készíteni az avatárt. Most, mivel én már korábban elkészítettem ezeket az avatárokat, ezért tovább tudunk menni, és akkor majd ide vissza fogunk jönni a végén, hogy lássátok, hogy mennyi idő alatt készül el egy avatár, hogy ahogy haladunk előre a videóba, majd itt a végén megnézzük, hogy már elkészült-e. Jó, és akkor el is készítjük az első ilyen avatár videónkat, és azt mondjuk neki, hogy én most közösségi médiára optimalizáltat szeretnék, úgyhogy legyen álló tájolású. És itt már láthatjátok is a szerkesztő felületet, ahol igazából nagyon egyszerű összerakni ezeket a videókat. Ki kell válasszuk azt, hogy melyik avatárunk mondja el. Ugye itt látjátok, hogy egyébként a beépített avatárokból is választhatunk, de én most az én saját avatárommal szeretném ezt a videót elkészíteni. Itt be is rakta rögtön ezt a fekvőtájolású videót egy álló tájolásba, ezt ugye mondtam is nektek, hogy emiatt ne izguljatok, ha esetleg fekvőbe vettétek fel, mert itt pillanatok alatt tudjátok vágni. Itt látjátok ezt a háttérkiütést, hogy egy gombnyomásra ki tudja ütni a hátteret. Abban az esetben működik a legjobban, hogyha homogén a háttér, de láthatjátok, hogy nagyjából jól ki is ütötte a hátteret, tehát mögé tudunk rakni akár különböző képeket is. Itt egyébként ebben segítségünkre is van a szerkesztő, tehát azonnal itt el tudok készíteni bármilyen hátteret magam mögé. Ugye ha ezt berakom, kinagyítom, és berakom a háttérbe. Akkor látjátok is, hogy már rögtön mögöttem van az a kép, amit az előbb ott láttatok, és bármilyen helyszínre be tudom magam helyezni, de gyakorlatilag ennek megfelelően tudok más hátteret is választani. Itt most nekünk erre nem lesz szükség, mármint a háttérre. Nekem teljesen jó az, hogyha az eredeti háttérrel fogom elkészíteni a videót, és nem is ütjük ki a hátteret, hanem egy homogén hátteret fogok meghagyni.
Jó, és akkor ugye hogy kerül rá a hang, vagy a szöveg? Több módja is van. Az első módja az az, hogy én megadom magát a szöveg alapú scriptet. Ezt ugye meg tudjuk úgy tenni, ahogy tegnap is az Eleven Labs-be bemásoltuk a scriptünket, tehát a szöveget, amit legeneráltunk hangformájába. Ugyanúgy én ezt most kimásoltam, beillesztem ide a szöveg helyére. Jó, megnézzük, hogy belefértünk a karakterszámba. Rendben, és egyből fel is ismerte, hogy egyébként magyar nyelven íródott ez a szöveg, ez nekünk rendben is van, és meg is kérdezi, hogy egyébként kinek a hangján mondja ezt el, és mivel nekem ugye a videók mögött voltak hangok is, ezért használhatóak azoknak a videóknak a hanganyagai. Tehát gyakorlatilag ezt ide be is illesztettem, és azt mondom neki, hogy igen, a videóm hangján mondja el. Egyébként, hogyha szeretnénk még plusz szöveget hozzáadni, akkor az is egyszerűen megtehető, és bármilyen nyelven megadhatok itt gyakorlatilag scriptet. Thank you for your attention. És akkor a végén pedig mondhatom angolul, és egyből felismertem, hogy ez angolul van. Angolul megköszönhetem a figyelmet, de egyébként itt van egy beépített fordító funkció is, tehát azonnal bármilyen más nyelvre átfordíthatom, és akkor tényleg ezen a 175 nyelven a végén megköszönhetem a figyelmet. Jó, és akkor itt láthatjátok is, hogy thank you for your attention, ez is hozzá kell rendelnem egy avatárt, hogy ezt kimondja el. Akkor itt is azt mondjuk, hogy ez legyen az én avatárom. Megnézzük a pozícionálást. Hogy egységes legyen. Oké, de akár itt is mondhatnám egyébként, hogy csak ennek a thank you for your attention-ösnek fogom kicserélni a hátterét. Írhatok rá egyébként szövegeket, de azt mondom, hogy most ne írjunk rá szöveget, mert pont az lesz benne jó, hogy majd később feliratozzuk a captions.ai-jal. Jó, és akkor el is tudjuk készíteni ezt a videónkat. Nyilván nem ezt fogjuk használni a kampányban, aminek az angol nyelvű vége bejön mögé, de ezt csak úgy érdekességként szeretném nektek megmutatni, hogy néz ez ki. És akkor most ugye az én hangomon fogja legenerálni, tehát ez próbaként fogom megmutatni, hogy a HeyGen milyen magyar beszédet generál le az én hangom alapján. Oké, akkor ez lesz az mai adventi naptár videó próba angol befejezéssel. Jó, és akkor itt ki is tudjátok kapcsolni azt, hogy a HeyGen-nek a vízjele az ne legyen rajta. Ide az én videóimban mentse, 25 fps tökéletes, 1080p felbontás rendben van, és MP4-ben rendben. Jó, és akkor már készül is a videó, és mindamellett most, hogy elindítottam ezt a kis próba videót, hogy meg tudjam nektek mutatni, hogy a HeyGen milyen hangot generál, el fogjuk készíteni azt a videót is, amit tényleg a kampányban használni fogunk, tehát maga az Eleven Labs-nek a hanganyagával is készítünk egy videót. Most ez közben egyébként itt szépen el is kezd legenerálni, de én akkor elkészítem ennek az Eleven Labs-es változatát is, hogy majd össze tudjuk hasonlítani a végén. Közben látjátok, hogy már az avatar készítés ennyi idő alatt a 60%-ánál jár. Jó, elkészítjük akkor még egyszer ezt a videót, berakjuk, hogy melyik avatárral szeretnénk készíteni,
azt mondjuk neki, hogy most nem scriptet fogunk megadni, ezt itt le is szedjük, hanem ugye itt az add script helyett azt mondjuk, hogy upload audio, ami azt jelenti, hogy akár felrakhatjuk a mi Eleven Labs által generált MP3-unkat, de egyébként, hogyha én most felvennék a telefonnal egy hanganyagot, vagy stúdiókörülmények között profi mikrofonokkal egy hanganyagot, azt is ide be tudnám tölteni, és akkor azonnal azt a hanganyagot illeszti szájra, és ezt ugye úgy teszi, hogy elemzi azt a 2-5 perces videót, és az a videós tartalom alapján, ahogy mozgott ott a szám, akkor ezt a hanganyagot is szájra illeszti, és így lehet egyébként szinkronizálni a videós tartalmaitokat is, ha volt egy korábbi videós tartalom, amit bármilyen nyelvre, 175 nyelvből választva szeretnétek szinkronizálni, akkor azt a videót ide betöltitek, rárakjátok a szinkron hangot, és ez automatikusan szájra fogja illeszteni. Jó, tehát ez pedig a másik módja annak, hogyha nem szöveges tartalmat, hanem a hanganyagot töltünk fel neki. És akkor ezzel még egyszerűbb, még gyorsabb volt a munkánk. Ugye abból a szempontból jó ez a hanganyagos, hogy ez tudja a legtermészetesebb hatást elérni, mert én még jelenleg azt szoktam javasolni, hogy vegyük fel előre a hangot, hogyha van rá lehetőségünk, és azt töltsük fel, mert azért a hangsúlyok ott lesznek a legjobbak, és a szövegből generált magyar hangoknál a hangsúlyok azért nem a legjobbak még jelenleg, aztán lehet, hogy pár hónap múlva már ez is rengeteget fog fejlődni. Jó, és akkor AID, Venti, Naptár, videó, Eleven Labs hanggal. Jó, és most én olyat nem mutatok be, hogy mikrofonnal veszem fel, hanem ezt a két verziót szeretném nektek megmutatni. Jó, és ennyi. Gyakorlatilag föl is töltöttük a két videót. Itt már látjátok egyébként, hogy szépen generálja a videónkat, az előzőt, 51%-nál jár. Ezt most elkezdte, ez 20%-nál jár. Közben ránézünk az avatárunkra, hogy annak a feldolgozottsága, az még most maradt a 60%-nál. Jó, most, hogy ne húzzam nektek az időtöket, én meg fogom vágni ezt a videót, és már csak a kész produktumokat fogom bemutatni. El is készültek a videók, megnéztem, hogy 3-4 perc alatt készültek el ezek az 1 perces videók, és akkor nézzük is meg, hogy sikerültek. Ez a HeyGen hanggal készült videó, és az én hangomon fogja elmondani a végén az angol befejezéssel. Szia! Üdvözöllek az AID Venti naptár izgalmas világában. Holnaptól egy különleges 24 napos videósorozatot indítunk, amelynek célja, hogy megmutassuk, hogyan teheted hatékonyabbá és kreatívabbá a munkádat mesterséges intelligencia eszközökkel. Minden nap bemutatunk egy újabb AI eszközt, amelyek segítségével kreatív szövegeket írhatsz, egyedi képeket generálhatsz, professzionális videókat készíthetsz és még chatbotokat is fejleszthetsz. Ez egy egyedülálló lehetőség, hogy napi 15 perc alatt olyan tudást szerez, amit azonnal alkalmazhatsz a munkádban vagy a vállalkozásodban. De ne feledd, a videók csak karácsonyig érhetők el ingyenesen. Szóval ne várj, iratkozz fel most, és csatlakozz hozzánk az AI felfedező útjára. Kattints a bejegyzés leírásában található linkre. Thank you for your attention. Jó, tehát hallhattátok, hogy nem rossz, hogy legenerálja, de azért voltak hibák. A chatbotot chatbotnak mondta, szaggatottabb volt, tehát hogy ezért én azt gondolom, hogy ennek a hanggenerálója, a HeyGennek még nincs azon a szinten, mint az Eleven Labs, úgyhogy nézzük meg egyből az Eleven Labs-nek a megoldását.
Szia! Üdvözöllek az Adventi Naptár izgalmas világában. Holnaptól egy különleges 24 napos videósorozatot indítunk, amelynek célja, hogy megmutassuk, hogyan teheted hatékonyabbá és kreatívabbá a munkádat mesterséges intelligencia eszközökkel. Minden nap bemutatunk egy újabb AI eszközt, amelyek segítségével kreatív szövegeket írhatsz, egyedi képeket generálhatsz, professzionális videókat készíthetsz, és még chatbotokat is fejleszthetsz. Ez egy egyedülálló lehetőség, hogy napi 15 perc alatt olyan tudást szerezz, amit azonnal alkalmazhatsz a munkádban vagy a vállalkozásodban. De ne feledd, a videók csak karácsonyig érhetők el ingyenesen. Szóval ne várj, iratkozz fel most, és csatlakozz hozzánk az AI felfedező útjára. Kattints a bejegyzés leírásában található linkre. Szerintem ez sokkal hitelesebb volt, még ha nem is 100%-osan tökéletes, akkor is azt mondanám, hogy érdemes a tegnapi videóban bemutatott Eleven Labs-el hangot generálni, azt áthozni ide a HeyGen-be, feltölteni, és az alapján szinkronizálni a szájmozgást. A HeyGen-nek a hanggenerálóját én még jelen esetben a nemzetközi nyelveken használnám, tehát akár az angol, az kiváló. Tehát ahogy az előbbi videó végén is láthattátok, hogy a Thank you for your attention az teljesen jól hangzott. Ilyen esetekben azt mondom, hogy ha többnyelvűsítitek, akkor azt akár itt a HeyGen-en belül is érdemes megtennetek, de hogyha magyarul beszélő videóban gondolkoztok, akkor inkább két lépcsősen készítsétek el. Először az Eleven Labs, és akkor utána pedig a HeyGen-ben rakjátok össze a hangot a videóval. Jó, és akkor el is készül gyakorlatilag a beharangozó videónk ehhez a kampányhoz, amit meg tudunk osztani a közösségi média felületeken, de még egy dolog majd hiányzik hozzá, hogy feliratozzuk, mert ha valaki hang nélkül nézi a videót, akkor is fontos, hogy tudja, miről van szó a videóban. Nagyon sok olyan élethelyzet lehet buszon, gyerekek altatása közben, bárhol, amikor nem tudjuk hallgatni a videó tartalmát, ezért mindig javaslom, hogy feliratozzuk azokat, pláne a közösségi médiára optimalizált videókat. Úgyhogy a holnapi napon azt fogom megmutatni, hogy ezt a videót hogy feliratozzuk a Captions AI-jal, és hogy ott milyen praktikák vannak arra, hogy minél figyelemfelkeltőbb legyen ez a videó. Úgyhogy várlak holnap is, most pedig próbáld ki te is, hogy egy 2 perces videó feltöltésével hogy tudja elkészíteni a HeyGen a te avatárodat. Szép napot neked! Szia!